party, come move around like fresh fresh when the school is out, when the booze is up, when the sun is down. Enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. A Dustert mindenki szereti. Mint ahogy a képen is látjátok, ez a Duster megkapta magáét. Kipróbáltuk terepen egy pontosan ugyanilyen évjáratú, ugyanilyen színű és felszereltségű dízel ellen, hogy mit is bír, mennyit fogyaszt. Mindig felmerül ez a kérdés a Duster vásárlókban, hogy melyiket válasszák, nehéz a döntés. Mai résszel leszerettem volna pár ilyen részletet tisztázni, mennyit evett hosszúban, átlagosan, mennyit evett a terepen, átlagosan, de egyet előre mondhatok. A dízel fogyasztásban még mindig jobb, de nagyon sok előnye van a benzines Dusternek is. Úgyhogy ugorjunk is vissza, nézzük meg, hogy hol kezdődött ez az egész történet. Tartsatok velem! Múlt hétvégén jött egy ötlet, nem tőlem, hogy össze kellene hasonlítsunk 2 darab Dustert. Na ott már én egy kicsit fölülírtam az ötletet, hogy milyen lenne, ha egy benzinest hasonlítanánk össze egy dízellel. Van is, most indultam el nemrég Székelyudvarhelyről. Csíkszereda mellett egy Pottyan nevű helységnél fogjuk tesztelni a gépeket. Biztos az, hogy a benzin többet fogyaszt, az is biztos, hogy egy kicsit fürgébb a közúton. A gyári fogyasztásunk az körülbelül 6,8 literre van, úgy tudom, belőve, ez a való életben olyan 7-8, attól függ, hogy ki hogy használja. Hallottam már 13-at is terepen, úgyhogy én is kíváncsi vagyok. 1.6-os benzines szívó Dusterrel még én se terepeztem soha, úgyhogy nem tudok semmi referenciát mondani. Ez az autó 2016-os, laureát felszereltség, tempomat van benne, légkondi és kézjállítású, elektromos ablakok, elektromos tükörállítás. Van gúnyomás érzékelőnk is, ami jelen esetben nem túl hasznos, mivel a felnik le lettek cserélve az autón, és így folyamatosan azt mutatja, hogy valami gond van, sőt már a piros cikcak is előjött, amiről már legendákat hallottunk, hogy igazából mit is jelent. Megvan minden esetben, hogy mit jelent. Azonnal kigyúl, vagy nem gyúl ki, most egyszer kigyúl a guminyomás, és utána a piros cikcak, mert azt érzi, hogy defektet kaptunk. De igazából mind a 4 kerekünk rendben van, csak egy másik Dusterről van átpakolva, hogy jók legyenek a gumik. Az autó ahhoz képest egyben van, tényleg valamivel csendesebb, mint a dízel, nincs az a hörrögés össze-vissza. A Renault-Nissan közös gyereke, és milyen érdekes, hogy pont a múlt heti tesztben, ahol a Renault Captur E-Tech hibridet teszteltem, abban is a hibrid rendszer része ez az 1.6-os szívómotor 114 lóerővel. Tényleg jóna. Benzinesből, ha azt nézzük, hogy az újakból 1 litereseket lehet kapni, 3 hengerre, tényleg inkább ez. Megy ez, csak nem szabad 3000 alá lejönni. 0-100-as gyorsulás az 11,4 másodperc körül mozog. Ez is megint sofőrfüggő és autóállapot függő. Csak a dízel. Egyelőre még nem győzött meg a benzines itt a Cekenden főfele. Nem igazán gyorsul. És egy nagyon nagy előny 6-os váltóval van. Az új Duster, mikor megjelent, legelőször 5-ös váltóval dobták ki. 110, ez így még elég jó. Nem is hangos. Valamelyik csapágyat azt hallom, egy picit zúg. Fékünk az van. Futómű az Dusteres. Maradjunk annyiba. Kicsit olyan billenős. Az érdekes, hogy volt 1003-as Dacia. Több mint egy évet a kezem alatt. Azért, mikor egy
Dacia-val megyek, valamilyen szinten egy picit mindig visszaesek abba az érzésbe. Nem mondom, hogy ez most az új Loganre vagy az új Dusterre is igaz, de még ennél a Dusternél is, pedig ez nem az alapmodell, ugye nem a 2009-es, azóta a faceliften mindenen átesett, kicserélték a belsejét, megint facelift, minden volt. De vannak pillanatok, amikor elkap az az érzés, hogy úgy érzed, hogy nem az a prémium autóna. Viszont annyira szerethető minden egyes porcikája, ezek a régi piros kijelzők, egyszerű minden, nem kell gondolkozzá össze-vissza. Ez kész van, ez megy, ez ilyen. Most a hangcuccal az van, hogy torzít, de legalább hangos. Sok autóban torzít és nem is hangos. Nézzük 3-asban mennyit teszik padlógáznál hegyre. Nézzük 4-esben 2000-es fordulatról padló. Kicsit lassabban veszi fel a troppot, mint 3-asba. Már 19 liternél járunk. 20. És a gázadásos sztori után lenulláztam az órát. Nem megyek 70-80-nál jobban. És nézzétek csak, 6 liter az átlagfogyasztásom. Nagyon-nagyon sokat számít ennél a motornál, hogy mennyire akarunk menni vele, mennyire hajtjuk. 2000-es fordulaton még egy picit kisebben, 1800-2000-en, és egyfolytában jön lefele. Épp csak érintgetem. Jó, nem lehet örök ilyen tötyörgősen menni, hogy 70-80, de ha nagyon akarunk spórolni, tudunk ezzel is. Ő itt egy 2016-os 1.5 DCI, 110 lóval, laureát felszereltségben, Black Touch felnikke, ami ritka. És ő itt az 1.6 benzin. Ugyanaz az évjárat, kilométerben, ez 180 körül van, ez 220 körül van. Mint tudjátok, a Renault Selection márka független használt autó hálózat régi partnereim teljes körű szolgáltatást nyújtanak használt autó vásárlása esetén. Óriási meglepetésemre új partnerem a munkagépbeszerzés.hu ugyanezt a teljes körű szolgáltatást vállalja munkagépekre, hidraulikus kalapácsokra, területrendezéséhez szükséges gépekre, egy szóval a kis árokásótól a fúrótoronyig mindennel foglalkoznak, a helyszíni állapotfelmérés, rendelés esetén kikeressük a megfelelő munkagépet, ugyanennek teljes körű adminisztrációját A-tól Z-ig vállalják, ami jelentheti az üzletkötést, a finanszírozást és a hazaszállítást is. Bármilyen kis vagy nagy építkezésre készülsz, és készülsz munkagépet vásárolni, érdemes ellátogatni a weboldalukra egy ajánlatért. Nézzétek meg Facebook oldalukat, ahol minden nap frissülő képek és ajánlatok várnak. Néhány poszt elolvasása után láttam, hogy náluk az ügyfél az első, és ez nagyon fontos. Az egész szolgáltatást a német anyacégnek hála 0%-os áfával, vagyis nettó értékben tudják számlázni.
Nagyon jó megy a benzines verzió is. Dízel ott megy előttünk, de simán tudjuk tartani bárhol az iramot. Nem volt még olyan rész, ahol gondolkozzunk, hogy vajon átmegy egyáltalán. Menjünk kicsit fennebb. Már édibb lett a talaj. Megnézem. Most már meg lesz.
És jön az összefoglalás, mit is jelent benzines Dustert vezetni egy dízelhez képest. Kezdjük azzal, ami pozitív. Számomra nagyon pozitív az, hogy az autó sokkal csendesebb. Ugye nincs meg az a dízeles traktorhang, az a remegés, motor sokkal finomabban, kulturáltabban tud járni, akkor sem rezgeti a kasznit, hogyha kicsi fordulatokon van, ebből a szempontból nekem nagyon-nagyon tetszik. A másik pozitívum az volt, hogy hosszúban megvan bőven az ereje úgy, ahogy kell. És ugye a dízelnek pontosan az ellentéte, ez nem alul megy, hanem fordulaton. És nagyon érdekes volt úgy vezetni egy Dustert, hogy 3-4 ezer fordulattól kezdem érezni az erejét, dízelnek pont akkor szokott ugye elmenni. És pluszban lehet egy olyan is, hogyha a dízelnek baja van, akkor drágább baja van, mint egy szívómotornak. Ez tiszta, ezt tudja mindenki. Elmegy egy magas nyomású, elmegy a turbó, ott zsebbe kell nyúlni. Egy benzinesnél nem igazán szokott ilyesmi lenni. Egy szó mint 100. Aki csendesebben szeretne utazni, rezgésmentesen és kockázatmentes motort szeretne, igaz, hogy az 1.5 DC is kockázatmentes, de na, használatban sose lehet tudni. Biztosabb egy benzines választás. Benzines Dustert kell venni, nálunk is találsz, körülbelül 2-3 darabunk van, ilyen 2016-osból. Ha szeretnél egy ilyen Dustert, akkor hívj engem a 0722 520 959-es számon, de hívhatod Marosi Andorás Lajos kollégámat a 0755 107 102, vagy Tódor Csaba kollégámat a 0755 107 110-es számon. Székelyudvarhelyen a Betlenfalvi út 298 szám alatt több mint 200 használt autóval dolgozunk. Régi Duster, új Duster, márkafüggetlen park, Volkswagen, Skoda, Peugeot, Mercedes, Opel, Ford, minden van. Az autókat meg lehet vásárolni részletre, leasingre, valamint autóbeszámítás is van. Köszönöm a támogatóimnak, a Renault Selection márka független használt autóhálózatnak, az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletnek, az EQK Skoda képviseletnek, külön köszönet jár a Boróka lakóparknak, a Coral üzleteknek, az Onyx üzleteknek és a Figaro Company gyertyakészítő műhelynek, ezen kívül nagy köszönet jár médiapartnereimnek, a Tesztelő.hu-nak és a Car Guys Paradise-nak, a legeslegnagyobb köszönet viszont mindig nektek jár. Remélem, hogy tetszett a mai rész is, jövő héten újra találkozunk, sziasztok!